Hogyan lesz egy egyszerű éttermi beszélgetésből a tech világ egyik legnagyobb forradalma? Az Nvidia története 1993-ban kezdődik. 3 barát, Jensen Huang, Chris Malachowski és Curtis Pree mérnökök egy Denny's gyorsétteremben ülve arról beszélgettek, hogyan lehetne a számítógépes grafikát gyorsabbá és élethűbbé tenni. Mind a 3-an a chip-iparban dolgoztak, így nem csoda, hogy a baráti beszélgetésből hamar egy startup lett. A trió $40,000 kezdőtőkével vágott neki az álom megvalósításának, és a vállalkozásukat az Nvidia névre keresztelték. Az ötletük akkoriban egészen indokolatlannak tűnt. Ekkor a grafikus kártya csak egy apró, jelentéktelen alkatrésznek számított a PC-ben, és senki nem hitt benne, hogy ez valaha is több lehet ennél. Sőt, az ötlet annyira szokatlan volt, hogy a befektetők szemében szinte befektethetetlen ötletnek tűnt. Az Nvidia a CPU uralta piac mellett egy teljesen új hardvert akart fejleszteni. Az első évek nem voltak könnyűek. A kis csapat egy bérelt irodában, kávén és pizzán élve dolgozott az első chipjükön. 4 kevésbé sikeres próbálkozáson végigmenve 5 évnek kellett eltelnie, mire meglett az áttörés. 1999-ben piacra dobták a GeForce 256 nevű grafikus kártyát, amelyet az Nvidia már a világ első GPU vagy GPU-jaként harangozott be. A GeForce 256 integráltan tartalmazta a korábban külön chipként kezelt grafikai funkciókat, például transformáció vagy világítás, és ezzel mondhatjuk, hogy új korszakot nyitottak a számítógépes grafikában. Innentől nem volt megállás. Évről évre jöttek az újabb generációk, és a GeForce széria mára fogalommá vált a gamer világban. Az Nvidia uralja a játékosoknak szánt különálló GPU-k piacát. A diszkrét videókártyák több mint 80%-át ők adják el, nem véletlenül. Az Nvidia azonban nem állt meg itt. Úgy voltak vele, hogy ha már sikerült ekkorát dobni a grafika terén, miért ne törnének be új területekre is. A grafikus kártyáik tökéletesen passzolnak a mesterséges intelligencia feladataihoz is. Egy szinte véletlen, de zseniális húzással átvezették a GPU-ikat a játékok világából az AI világába. 2007-ben bemutatták a CUDA nevű technológiát. Én mindent imádok magyarul kimondani, de ezt természetesen ők nem a CUDA-nak hívják, hanem CUDA-nak. Ez egy szoftveres platform, ami lehetővé tette, hogy a fejlesztők általános célú számítási feladatokra is használják az Nvidia GPU-it, nem csak grafikai megjelenítésre. Ennek köszönhetően az Nvidia mára a mesterséges intelligencia korszakának központi cégévé vált. Az AI modellek számítási igényeit szinte kizárólag az ő chipjeik szokták kiszolgálni. És ha már a neveknél tartunk, tudod, hogy honnan jön az Nvidia név? Amikor megalakultak, eleinte nem is volt rendes nevük. Minden fájt csak NV, azaz Next Version, magyarul következő verzió jelzéssel láttak el. Végül a keresgélés közben ránéztek a latin szótára és rábukkantak az Nvidia szóra, ami irítséget jelent. Ez rögtön megtetszett nekik, hiszen olyan grafikát akartak alkotni, amire mindenki irigykedni fog. Így született meg az Nvidia név, a cég logója sem hétköznapi. Egy stilizált zöld szem tekint ránk benne. Ez természetesen nem véletlen, hiszen már a kezdetektől egy mindent látó szem volt a jelképes metaforájuk, ami a folyamatos innováció és a jövő figyelésének a szimbóluma. A logó azt üzeni, hogy az Nvidia mindig éberen figyeli az új trendeket, és igyekszik egy lépéssel mindenki előtt járni. Beszéljünk a legizgalmasabb termékeikről. Kezdésként a GeForce, azaz a gamer világ szíve, lelke. Egy mókás tény, amit talán még a leghardcore-abb gamerek se tudnak, az az, hogy még a játékgépekbe szánt különálló grafikus vezérlők kb. 80%-ának a részesedése is az övék. A csúcskategóriás GeForce RTX kártyák még a valós idejű sugárkövetés technológiáját is elhozták a játékokba, ami korábban csak a mozifilmek CGI világában létezett. Beszéljünk még a CUDA-ról, amit én továbbra is CUDA-nak fogok hívni. Az Nvidia történetének egyik legokosabb húzása a CUDA nevű technológia bevezetése volt 2007-ben. A CUDA leegyszerűsítve egy fejlesztői platform és szoftverkörnyezet, ami megnyitotta a GPU-k erejét az általános célú számítások felé. Oké, de ez mit jelent? Azt, hogy a grafikus processzorok ezernyi párhuzamos mini processzorát nem csak a grafikában lehet hasznosítani, hanem például tudományos számításokhoz, vagy mérnöki feladatokhoz, vagy akár ugye a mesterséges intelligencia algoritmusok futtatásához. Ahelyett, hogy a GPU csak a képpontokat rajzolná ki, a CUDA-val programozhatóra vált. Így egy videókártya agya például kiszámolhatja egy neurális háló súlyait, vagy szimulálhat molekulákat is. Gyakorlatilag a cég egy csapásra az AI forradalom központi játékosává vált, mert az derült ki, hogy a mély tanuláshoz és más AI feladatokhoz szükséges brutális számítási teljesítményt a GPU-k tudják a legjobban nyújtani. Ma már a legnagyobb AI modellek tréningje szinte kizárólag Nvidia GPU farmokon zajlik. Becslések szerint a világ AI rendszereinek 97%-a Nvidia GPU-kon fut. Egy Wall Street-i elemző nem véletlenül nevezte az Nvidiát az AI korszak egyetlen fegyverkereskedőjének. Ki gondolta volna, hogy ami a Call of Duty grafikáját hajtja,
azaz önvezető autókat is képes lesz majd irányítani. És ha már az autóknál járunk, az Nvidia Drive platform ma már számtalan márka járműveiben ott figyel a motorháztető alatt. Olyan nevek választották az Nvidia önvezető technológiáját, mint a Tesla, az Audi vagy a Mercedes-Benz. A Drive egy hardveres, szoftveres rendszer, ami valós idejű érzékelést és döntéshozatalt tesz lehetővé az autókban. A benne dolgozó GPU-k és AI algoritmusok feldolgozzák a kamerák meg a szenzorok adatait, felismerik a közlekedési táblákat, sávokat, gyalogosokat, egy szóval látják és értik a forgalmat. Ennek köszönhetően a kocsi nem csak segíteni tud a sofőrnek, például automatikus vészfékezéssel vagy sávtartással, hanem a cél az, hogy végül magától vezessen. Szó szerint életeket bízunk a GPU-k kezére, amikor hagyjuk, hogy egy önvezető rendszer vezérelje a járművünket. A tech közönség szerint ez az egyik legizgalmasabb jövőkép napjainkban, és az Nvidia ebben is úttörő. Nem véletlen, hogy több mint 370 partnerük, köztük a világ vezető autógyárai szövetkeznek velük az autonóm járművek fejlesztésében. Lehet, hogy az első teljesen önvezető autód lelkét is majd egy Nvidia chip fogja adni. Az Nvidia központja a kaliforniai Santa Clara-ban található, a Szilíciumvölgy szívében, ott, ahol a történetünk indult. Természetesen már bőven kinőtték a kis irodát. 2023-ban már több mint 26 000 alkalmazottjuk volt világszerte, és ez a szám folyamatosan nő. Érdekesség, hogy a mai napig az egyik alapító, Jensen Huang vezeti a céget. Már több mint 3 évtizede ő a vezérigazgató. Ez szinte példanélküli a tech-iparban. Ahogy a Wall Street Journal is megjegyezte, alig akad ilyen hosszú ideje hivatalban lévő cégvezér a Szilíciumvölgyben. Jensen Huang ráadásul nem akárhogyan irányít. Legendás, fekete bölcsek is prezentációi mára a tech világ ikonikus eseményeinek számítanak, és szinte Steve Jobshoz hasonló kultusz övezi személyét a rajongók körében. Mark Zuckerberg tréfásan a tech-ipar Taylor Swiftjének nevezte őt, utalva rá, hogy mekkora sztár lett Huang a technológia világában. És emlékszel, a videó elején mondtam, hogy az Nvidia egy Denny's éttermi beszélgetésből indult. Ennek a Denny's annyira örül, hogy 2023-ban még egy emléktáblát is avattak annál a bizonyos Denny's éttermi boxnál, ahonnan ők elindultak. És hogy miért pont a Denny's? Huang ebben az étteremben dolgozott, és hogy kerek legyen a sztori, a Denny's most mindezt megünnepelte egy saját menüvel, az Nvidia menüvel. Kösz Denny's, kösz Nvidia, és köszi neked, hogy megnézted ezt a videót. Találkozzunk legközelebb is itt az iPhone YouTube csatornáján.